Kislánykoromban az édesanyámtól mindig azt hallottam, hogy szülni és várandosnak lenni az egy fantasztikus élmény, és én ebbe a burokban nevelkedtem, és ezzel a tudattal vágtam neki az első várandosságomnak is. Nem igazán volt bennem félelem, tudtam, hogy ez egy elhúzódó folyamat lehet, illetve hogy nyilván fájdalommal jár, de alapvetően képesnek éreztem magamat rá. Az első várandóságom az abszolút problémamentes volt, egy állami rendelőben zajlott a várandósággondozásom, és egy budai jóhírű kórházban született meg végül a kislányom. 3 héttel korábban a kiírtnál, előtte voltak jóslófájásaim 1 héttel, és aztán egy szombat hajnalban indult el úgy igazán a folyamat, nagyon lassan, csak nagyon finom testérzetekkel, és majd utána olyan dél körül elkezdett valami szivárogni. Egy kicsit még vártunk, megebédeltünk, de aztán bementünk a kórházban. Ott megvizsgáltak, és akkor azt mondták, hogy ez biztosan nem a magzatvíz, de igazából nem tudták megmondani, hogy ez mi lehet, illetve hát a doktor úr azt mondta, hogy szerinte vizelet, amit egy kicsit furcsáltam, mert azért én azt gondolom, hogy meg tudom különböztetni, hogy ez most vizelete vagy sem, de nem igazán kaptam erre választ. Minden esetre hazamentünk, folyamatosan erősödtek ezek a fájások, és bár még nem voltak rendszeresek kellőképpen, de akkor már igen erősek voltak. És pontosan azért, mert hogy nem tudták megmondani, hogy mi volt ez a szivárgás, ami azért egy tetemesebb mennyiségű valami volt, ezért ez engem nem hagyott nyugodni, és késő este bementünk még egyszer a kórházba, ahol közölték, hogy még csak minimálisan vagyok kitágulva, és egyáltalán nem biztos, hogy ebből szülés lesz. Valószínűleg látszott rajtam, hogy padlóra tett ez a mondat, és hát azóta is nagyon hálás vagyok egy szülésznőnek, aki odajött, és mellém ült, megfogta a kezemet, és megmutatta ezen a grafikonon, hogy na látja, ez már jó, és hogy ilyennek kéne az összesnek lennie, és nyugodjak meg, ebből baba fog születni hamarosan, csak ki kell még várni az idejét. És ez iszonyatosan megnyugtató volt, és nagyon erőt adó, hogy jó, rendben vagyunk, jó úton vagyunk, csak még időre van szükség. És akkor az egész éjszakát igazából én otthon az ágyban végigvajúdtam, 1-1 perceket tudtam aludni a fájások között, és hajnali 4-5 körül volt már az, hogy azt éreztem, hogy ezek már nagyon erős fájások, be is rendeződtek, és akkor keltettem a férjemet, hogy most menjünk be, és tudom, hogy harmadjára megyünk be, de most már benn maradunk, amíg ki nem jön belőlem ez a baba, mert most itt már ennek születésnek kell lennie. Igen ám, de ott tényleg annyira elindultak már a folyamatok, hogy az autóban már mondtam a férjemnek, hogy lassabban vezessen, mert én itt megszülök. Megérkeztünk a kórházhoz, addigra már csak támaszkodva tudtam menni, és tolófájásokkal érkeztünk igazából meg. Megvizsgáltak, mondták is, hogy hát igen, ez már abszolút szülőszoba, viszont az volt a probléma, hogy nem volt szabad szülőszoba, mert olyan holdállás volt, hogy minden kismama akkor próbált szülni azon a hajnalon, meg éjszakán, és akkor mondták, hogy hát akkor le kéne ide feküdjek a vajudószobába az egyik ágyra, és akkor ők rátesznek a gépre, és megnézik ezeket a fájásokat, és akkor én mondtam, hogy én nem tudok lefeküdni, tehát, hogy már nem vagyok abban az állapotban, de már pedig le kell ide feküdni most. És akkor nagyon összeszorított fogakkal, hát az nagyon nehéz volt, fogalmam sincs mennyi idő lehetett. És akkor utána, amikor felszabadult az első szoba, akkor bemehettünk már együtt a férjemmel, és akkor így bevezettek minket, és nagyjából ott is hagytak, hogy akkor tessék. És ez olyan furcsa érzés volt, mert hogy az ember azt gondolja, meg hogy arra is van trenírozva a várandóság alatt, hogy hogy kell a kórház, meg kellenek a segítők a szüléshez, és akkor megérkezünk a kórházba, és
ott hagynak minket. Szóval, hogy nem, utólag már értem, hogy ez azért történt, mert hogy nem akartak belelépni, vagy beavatkozni nagyon a folyamatba, de közben meg ott mégis az volt egy kicsit a megélésünk, hogy így magunkra vagyunk hagyva, és nem tudjuk, hogy mi történik, vagy mit kellene csinálni. És hát ott egy kicsit belassult a folyamat, és már én is nagyon elfáradtam, föl is fektettek az ágyra egy ponton, és ott már elkezdtek eltűnni ezek a fájások. Hiába mondták, hogy nyomjak, nem éreztem, hogy mikor jönnek a fájások. Utólag azt gondolom, hogy azért ez a fekvő testpozíció, ez nekem nem annyira feküdt. Egy kis oxitocinnal rásegítettünk a végén, és onnantól már tényleg rövid idő volt, mire megszületett a kislányom. De hát szóval, hogy nem jöttek meg a fájások, hanem onnantól egy hatalmas fájás volt az egész, és végig nyomtam az egészet, tehát nem, az a természetes ritmus az ott teljesen megszűnt. Summa summarum, teljesen természetesen és csont nélkül megszületett a kislányom, aminek én rettentően örültem, mert az anyukámnak azért kellett ott a végén gátmetszeni mindegyik szülésénél, és én ez volt az, amitől nagyon féltem, és ez a sikerélmény, ez teljesen ledominálta az egész szülésélményt, olyan szinten, hogy például arra nem is emlékszem, hogy rásegítettek kézzel, és kinyomták a végén belőlem. Valószínűleg csukva is volt a szemem, tehát hogy tényleg nem is láttam, de ezt a férjem mesélte utólag, és teljes döbbenet, hogy erre nem emlékszem. És akkor rám tették, volt aranyóra, apa vágta el a köldögzsinort, nagyon idillikus volt, és már én toltam át a csecsemőosztályra a babámat, és egyébként én nagyon idillikusnak éltem meg azt a 3 napot. Nekem akkor nagyon jól esett, hogy akkor így magunk vagyunk, és összetudtunk egy kicsit hangolódni. Alapvetően én ezt az egész szülést, az első szülésemet én nagyon pozitívan éltem meg, abszolút várakozáson felül, és mindenkinek így is meséltem el, hogy ez egy szuper szülés volt. És akkor, amikor a második gyermekemmel voltam várandós, akkor, hát mivel minden szuperül sikerült az elsőnél, jó taktika, ne változtass, vagy hogy szokták ezt mondani, ugyanígy vágtunk neki az elején, hogy ő is kórházban fog születni. És amikor újra ránéztem az első szülésemre, akkor hát már elszállt a rózsaszínköd, és kezdtem így észrevenni benne olyan elemeket, amik nem feltétlenül sikerültek jól, vagy amikre most már azt gondolom, hogy hát nem biztos, hogy így kellett volna, hogy legyen, és nem biztos, hogy annyira szuper volt. Egy bábának a podcastjából például megtudtam azt is, hogy az a szivárgás valószínűleg egy elfolyósított nyákdugó volt, és hát ennek én annyira megörültem, hogy tudom, hogy mi volt az, és tényleg nem a vizeletem szivárgott, hogy ez megint egy kicsit arra sarkalt, hogy akkor kezdjük egy kicsit így jobban megnézni, hogy mik voltak ezek az elemek, vagy ezek a beavatkozások, amik voltak az első szülésemnél, és hogy mennyire voltak ezek indokoltak. És akkor elkezdtem kacérkodni az otthonszülés gondolatával. Hát a férjemet is meg kellett győznöm, mert ő is nagyon biztonságpárti, vagy ő még inkább biztonságpárti, és ő végképp úgy volt vele, hogy ha minden jól sikerült, akkor az elsőnél, akkor most miért akarunk itt beújítani ilyen otthonszüléssel. És ezúton is nagyon hálás leszek neki mindörökké, hogy mellém állt, mert nyitott volt, és el tudtam neki mondani, hogy mik azok a dolgok, amik szerintem nem jó, hogy úgy sikerültek, és igazából úgy tekintettünk erre, mint egy lehetőségre, hogyha bármi olyan komplikáció van, akkor
egyértelműen a kórházat választjuk, de hogy megadjuk magunknak azt az esélyt, hogy esetleg ez egy teljesen háborítatlan körülmények között születő gyerek legyen. És a szülés előtt mindössze 6 héttel választottunk bábát. Hál' Istennek találtunk olyat, aki elérhető volt. És ugyanúgy jósófájásaim voltak a második szülés előtt is, többször is majdnem kijöttek már a bábák. Aztán végül a harmadik jósófájásokból alakult át vajúdássá a történet, és ez is egyébként egy hétvége hajnalban indult el, és nagyon hamar berendeződött, úgyhogy pár órán belül már ki is hívtuk a bábákat, és nagyon szépen alakult a folyamat. Tehát, hogy ők is azt látták, hogy a hangok, a testtartás, hogy minden így nagyon a helyén van, és minden szuperül megy, és én is azt éreztem, hogy ez nagyon szuperül megy. És olyan kora délután környékén láttuk úgy, hogy most lehet, hogy már akkor itt a kitolási szakaszban vagyunk, próbáljuk meg akkor nyomni. De hát nem jött a feje. És akkor éreztük azt, hogy itt lehet, hogy valami mégsem annyira szuper, és akkor vizsgáltak meg először, és hát kiderült, hogy még nem puhult fel teljesen a méhszájam, úgyhogy akkor egy teljes 180 fokos fordulat hátra, ami nyilván fizikailag is nagyon nehéz volt, hogy már tolófájásokat éreztem, de még lazítanom kellett, hogy táguljak, de lelkileg volt igazán egy nagyon nehéz pillanat, amikor így futod a maratont, és azt hiszed, hogy beérsz a célba mindjárt, és közben mondják, hogy na, akkor még egy kört tessék futni. Így éreztem magamat, és egyébként abszolút minden segítséget megkaptam. A férjem nagyon jelen tudott lenni, és ezt ő utólag is csodálatosnak élte meg ezt az egész otthonszülést, mert hogy annyival nagyobb felelősség meg szerep hárult rá. És én utólag úgy dolgoztam fel, vagy azt szoktam mondani, hogy ez az egész szülés, ez egy ilyen fájdalomcsomag, és hogy valakinek el kell vinnie a balhét. És hogy én abban bízom, hogy itt most én voltam az, aki elvittem a balhét, és szerintem ennél egy anya nem tehet többet, hogy ő viszi el a balhét a gyermeke helyett. És akkor utána, hát végül este 9-kor született meg a kisfiam, és hát be volt neki szorulva a kis keze a nyakához, ennyi komplikáció még volt, de egyébként csodálatosan kijött, és itt is mindenféle beavatkozás mentesen kicsusszant. És ami hatalmas élmény volt, hogy a kórházi szüléssel ellentétben itt végig éreztem, hogy hol tart a kisbabám, és annyira fantasztikus élmény volt érezni, ahogy kibújik, szinte láttam magam előtt, hogy éppen melyik testrésze jön ki belőlem, és ez abszolút nem adatott meg, tehát hogy nem is emlékszem rá, meg nem is éreztem semmilyen finomságot az első szülésemnél. És ami még nagy különbség volt, az első szülésemnél a méhlepénynek a megszületését nem várták meg, hanem talán el is hangzott egy ilyen mondat, hogy most már akkor szüljük meg a méhlepényt, és ott arra viszont emlékszem, hogy ott egy passzírozó mozdulattal nyomták ki belőlem, és az volt a szülésnek a legeslegfájdalmasabb része számomra, és attól rettegtem a második szülésnél is, hogy ez most milyen lesz. És
ez is egy fantasztikus élmény volt, hogy ott mindenféle sürgetés nélkül, 1 órával később ugyan, de teljesen magától, egy mozdulattal abszolút fájdalommentesen megszületett a méhlepényem, és akkor így lesokkolódtam, hogy ezt lehet így is. Úgyhogy ez is egy nagyon pozitív volt, és egyébként meg az egész otthoni légkör az annyira természetesnek és magától értetődőnek tűnt, hogy ez így van jól, hogy ő itt van, hogy mi itt vagyunk, és hogy a bábák is szinte családtagokként mozogtak ebben a rendszerben, és visszavonultak, és annyira finoman léptek be, megfürdettek utána, szóval annyira bensőséges és meghitt volt ez az egész, és egyébként meg vidám, szóval, hogy attól eltekintve, hogy ez volt ez az elakadás benne, és ez a nehézség, egy ilyen nagyon vidám és kedves és kiegyensúlyozott légkör lengte be így az egész otthonszülést, és ami még érdekes volt, hogy a kisfiam valószínűleg nem fáradt el, mert miután rám tették, ő egyből elkezdett kúszni, emelgette a fejét, és már szopott is az első percekben, és nem aludt el, mint a lányom előtte, és a férjemmel is így kérdeztük, hogy ez normális? És mondták, hogy igen, ez normális, hogyha ő nem fárad el, akkor miért kéne neki aludnia? És amiről még szeretnék beszélni, az, hogy amikor lezajlott ez a második szülésem is, akkor az édesanyámmal is többet beszéltünk, bár már nyilván többször hallottam az ő szülési élményeit, de így még egyszer ránéztünk ezekre, illetve a nagymamámnak is a szülési élményeire, és hát ezután, az otthonszülés után realizálódott bennem, hogy mennyire traumatikusak voltak anyai ágon a szülési élmények, a szülészeti erőszaktól kezdve az elvesztett babákon keresztül, és egyébként voltak még olyan születési rendellenességek is anyai ágon, amik alapvetően megpecsételték így a nőiesség megélésemet, amin én már régóta dolgoztam előtte, de hogy ez nagyon érdekes volt, hogy utólag raktam össze, hogy ez egy tényleg nagyon gyógyító szülés volt. Segített abban, hogy ki tudjak teljesedni a nőiességemben, az anya szerepemben, hogy megkapjam azt a magabiztosságot, ami valahol ezektől az ilyen transzgenerációs, abszolút nem tudatos, abszolút nem indokolt negatív érzések, amik bennem voltak így a nőiességemmel kapcsolatban, azokat le tudjam magamról dobni végre, és hogy azért is szerettem volna elmesélni ezt a történetet, mert hogy nem láttam én se előre, hogy ennek milyen hozadéka lehet, és hogy ez szerintem nagyon izgalmas, hogy ez mind-mind utólag állt bennem is össze. Az is, hogy miért ragaszkodtam ehhez a dologhoz ennyire, valószínűleg tudatalatt, és hogy bíztatok arra minden anyát, meg minden nőt, hogyha van benne valami olyan zsigeri érzet, hogy neki valami így lenne jó, vagy úgy lenne jó, akkor hallgasson rá, mert ez fontos. És nagyon jó lenne, hogyha a szülés eleve a terhes gondozás alatt nem arra lennének trenírozva az anyák, hogy mik a kockázatok, hanem esetleg abban adnának támogatást mindenki, aki ebbe a terhességgondozásba részt vesz, hogy miért ő a kompetens, és miért ő az egyetlen, aki ezt végig tudja csinálni, és végig tudja csinálni. Mert azt látom, hogy csak arról szól a terhességgondozás, hogy ezt a vizsgálatot végezd el, és nem vagy jó szülő, hogyha ezt nem végzed el, és hogyha nem figyelsz oda erre, nem így csinálod, és a szülés alatt is egyébként, tehát az első szülésemnél is volt egy ilyen mondat, hogy azért kell az oxitocin, mert most már ki kell jönni annak a gyereknek, és hogy nyilván senki nem akarja veszélyeztetni a gyerekét, de közben meg azért itt nem csak és kizárólag a gyerek van ebben a történetben, hanem van egy nő is,
aki anyává válik, akinek a személyiség fejlődésébe ez egy rettentő fontos pillanat, és lehet nagyon felemelő, meg nagyon degradáló élmény is, amit utána akár egy életen át hordoz az illető, és esetleg még tovább is adja a gyermekének. És van ott jobb esetben egy édesapa is, tehát hogy egy család is születik ebbe az élménybe, és jó lenne ezt is szem előtt tartani. Nekem nincsen kórházfóbiám, nincsen fehérköpenyfóbiám, tehát szerintem a kórházban is meg lehetne ezeket a körülményeket tenni, de az biztos, hogy azért az otthon az egy nagyon más élmény volt, és örülök neki, hogy nekem minden olyan egészségügyi feltétel adva volt, hogy ezt megélhettem.